Én Pészolonai vagyok, és itt van velem. Újra Killer 07. Császtok. A kameránál pedig KKV 03. Sziasztok! Mindegy szólom meg. De úgy KV. Mindegy, akkor KKV. Mindegy, tök mindegy. No, Végül is jó. ez a rendes videóból az első, mert ha láttátok az előzőt, azt csak a bemutatkozás. Ja igen, bemutatkozás. Na most, mivel ugye akkor ez az első rendes videó, ugye az első videóban a izét, össze szeretnénk mutatni a kamerást. Addig egy kicsit átvesszük ott el a kamerát. Sziasztok! Én állnék mindig a kamera mögött, és Majdnem mindig, ja. jó, ma egy része, ez lesz a második. Ugyan, hát volt előttem valaki, de ő nem Felmondott. Igen, nem akart. Gáci! És akkor helyette én ugrottam be a helyére. Ő volt még itt. Én aztán bevállaltam a munkát persze, de sorsokban Mindegyikünk, volt. Hát is veszem vissza. mindegyikünk 20 000-et kap havonta. És kiad. Nem. Persze a Zsuzsónál azt számít, hogy ne verjük meg. Mert előfordul, hogy néha videó közben utána megverem, vagy megverjük. Ha ilyeneket mond, hogy pénzért. Ne ígyetek neki! Most volt egy kis konfliktus ott a Molnár Gáborosokkal. Azt mondta, hogy gyertek ide lányok. Olyan nagy volt az a konfliktus, hogy kelteni. Mindegy szarom lett. Hogy a mamáméknál lakik az egyik, és azt mondta, hogy menjünk be. És akkor haverok. Azért eljött. Vagy hát te menj be, azt mondta. Ne azt mondjuk, hogy Martin, gyere be! Szóval az egyik fia haverom szól, hogy jöjjön be lányok. de így is jöjjön. Ja, úgyis nem kell a videóval. Nem tudom. Itt vagyunk a Tesco-nál. Benzin. Pont nem vetted. Pont nem vetted fel. No, nézd már, kicsit visszajvartam. Nem, semmi nem zájul. Fogadtok mindegy. Különben meg nyolosz vegen, meg vissza. Jó. Focizni fogunk. Jó. Nem is sokára feltöltjük a videót. Aztán megyünk, feltöltjük, és megyünk focizni. Jó. Napozzunk egyet, mert levesszük a pólónkat, meg a cipőnket, aztán Férfias testüket mutogatjuk. átveszem a kamerát egy kicsit. Szóval, ha már bárki kérdezi, én vagyok a focista. Én! Én is jártam. Egy napot! Az se jobb! Azt hoztam egy egyest, aztán nem lehetett. Hogy hát ennyi lenne nekünk Nem is nagy baj, mert ezek sincsenek itthon sose, minden nap edzésre mennek. Csak hétfőn Hétfőn meg itt van. Hétfőn kell. Meg Bozsik! Igen, hát ennyi lenne az első részen, a bemutatkozás után. Ugyan találkozunk a második részben. Bemutatkozási előtti, után. bemutatkozás előtti videónak a videójának az első része. Igen. Na, Hát sziasztok! ennyi lenne. Sziasztok! Sziasztok!